Szeretettel köszöntök mindenkit! Az elmúlt napokban, egészen pontosan június 2-a és június 5-e között Washingtonban a világ leghatalmasabb urai jöttek össze, hogy az új világrendről tanácskozzanak. Ott volt többek között a NATO főtitkára, a CIA igazgatója, az Európai Bizottság és az Európai Tanács vezetői, a vakcinagyártók, a gyógyszeripar koronázatlan királya, a Pfizer elnöke, a világ legnagyobb globális nagyvállalatai, vagy a 7 szupermajor vagy szupermajor, tehát a világ leghatalmasabb olaj- és gázvállalatainak képviselői, a világ egyik első számú befektetési bankja és pénzügyi szolgáltatója, a Goldman Sachs, és persze nem hiányozhatott a globális főideológus, Henry Kissinger sem, akiről az Egy kéz irányítja az új Covid világrendet című videómban már lerántottam a leplet. És miközben a világ leghatalmasabb urai éppen a mi életünkről, az egészségünkről, a pénzünkről, a tájékoztatásunkról, a jövőnkről tanácskozott, a média mindenről az egész világon hallgatott. Sőt, a közösségi média algoritmusai sem ajánlották nekünk ezt a témát az elmúlt napokban, és mindennek nagyon egyszerű oka van, hiszen a világ vezető médiumainak tulajdonosai, sőt, a közösségi média, mint például a Facebook vagy a Google vezetői szintén ott voltak ezen a bizonyos tanácskozáson. Az előbb beharangozott tanácskozás, ahol a világ leghatalmasabb urai jöttek össze, hogy az új világrendről, a jövőnkről, az életünkről tanácskozzanak, tárgyaljanak, nem más, mint a 68. Bilderberg csoport találkozó, amiről már nagyon sokszor beszéltem korábban is, és amelyet 1954 óta minden esztendőben zárt ajtók mögött megtartanak. Idén tehát Washingtonban rendezték meg a Bilderberg csoport találkozóját. Tudják, ez egy befolyásos személyekből, tudósokból, média személyiségekből, politikusokból, üzletemberekből álló zárt körű társaság. A csoport tehát 1954-től kezdődően minden évben tanácskozik zárt ajtók és maximális védelem mellett. Találkozójukat minden évben május végén valamivel a G8-ak összejövetele előtt tartják, idén június 2-a és június 5-e között került erre sor, témáik titkosak, nem adnak ki közleményt a találkozókról. Általában 100-150-en jönnek össze a világ minden részéről, de csak egy nagyon-nagyon szűk elit válogatja össze azokat az embereket, akik ott lehetnek. Idén összesen 120-an részesülhettek ebben a kiváltságban. Nézzünk néhány nevet közülük, hogy kik voltak ott Washingtonban. Ugye az előbb már említettem, hogy természetesen jelen volt Henry Kissinger, a fő ideológus, de ott volt José Manuel Barroso, az Európai Bizottság korábbi elnöke, jelenleg pedig a Goldman Sachs elnöke. Ez egyébként mindennél többet mond róla, és arról, hogy valójában kik vezetik az Európai Uniót. Barroso egyébként fiatalon még egy maoista, kommunista ifjúsági szervezetet vezetett, aztán Portugália miniszterelnöke is volt a Szociáldemokrata Párt színeiben, mielőtt az Európai Bizottság elnökévé vált, és ahogy az előbb említettem, most pedig a világ egyik legfontosabb pénzügyi szervezetének, banki befektetőjének, a Goldman Sachsnak az elnöke. De ott volt Jens Stoltenberg, a NATO főtitkára, aki korábban a norvég szociáldemokrata munkáspárt elnöke és Norvégia miniszterelnöke is volt. De ott volt Albert Bourla, róla annyit kell tudni, hogy a Covid vakcináknak köszönhetően világhírűvé vált Pfizer amerikai gyógyszergyár elnöke és vezérigazgatója. Bourla egyébként Tesszalonikiben, tehát Görögországban született és nőtt fel. Szülei szefárd zsidók voltak. 2001-ben vándorolt ki az Egyesült Államokba. Érdekesség még, hogy a Covid vakcinák koronázatlan királya ugyanúgy állatorvos, mint a mi Rusvai Miklósunk.
A meghívottak között találjuk idén Anne Applebaumot is, aki egy amerikai történész és újságíró, és akit az amerikai kormány és a globális nagyvállalatok mögötti egyik legfontosabb szaktekintélynek tartanak, már ami a mi térségünket illeti. Applebaum ősei ugyanis lengyelországi zsidók voltak, akik a jelenlegi Fehér Oroszország területéről vándoroltak ki az Amerikai Egyesült Államokba, így aztán kiválóan ismerik Közép- és Kelet-Európát. Anne Applebaum férje is a meghívottak között van, a lengyel európai parlamenti képviselő Radoszláv Szikorszky, aki korábban az Európai Tanács elnöki posztját is betöltő Donald Tusk kormányának külügyminisztere is volt. Szikorszky 2012-ben felkerült a Foreign Policy magazin által kiadott Top 100 globális gondolkodó listájára, a világ legfontosabb háttér emberei közé tartozik tehát. De szintén ott volt William G. Burns, a CIA igazgatója. Valamint a török Emre Erdogan, aki az Isztambuli Egyetem politikatudományi professzora, de több más török meghívott között ott volt Törökország leggazdagabb embere is, Ömer Koç, aki a Koç Holding elnöke. Szembeötlő egyébként, hogy a szokásosnál több a török meghívott, nyilvánvalóan megpróbálják meggyőzni a kulcsszerepben lévő és hintapolitikát folytató Törökországot. A cél, hogy a nyugati oldalra állítsák az eddig viszonylag jól egyensúlyozó Törökországot, amely Oroszországgal és a nyugattal is megpróbál jó kapcsolatokat fenntartani. De ott volt ezen a Bilderberg csoport találkozón Bernard Émier, magasrangú francia diplomata, aki jelenleg a legfőbb francia külső hírszerző ügynökség, a Külső Biztonsági Főigazgatóság igazgatója. Valamint Chrystia Freeland, Kanada miniszterelnök helyettese, de ott volt Sanna Marin, Finnország szociáldemokrata miniszterelnöke, vagy például Kevin Scott, a Microsoft technológiai vezérigazgatója, vagy Ben van Beurden, a Shell vezérigazgatója. Az, hogy a Bilderberg csoport politikailag milyen mértékben elfogult és az összejövetelein kizárólag globalista politikusok vehetnek részt, már közhelynek számít, ezért a meghívott politikusokra részletesen nem is térek ki, csupán érdekességképpen emelem ki Beate Main-Reisingert, aki az Új Ausztria és Liberális Fórum nevű párt elnöke, ugyanis az osztrák párt hasonló méretű és támogatottságú hazájában, mint a Mi Hazánk mozgalom jelenleg Magyarországon, de az nyilván teljesen elképzelhetetlen, hogy mondjuk engem meghívjanak a Bilderberg csoport találkozójára. Persze más kérdés, hogy el sem mennék. Az Új Ausztria és Liberális Fórum azonban természetesen globalista, és programja szerint az Európai Egyesült Államokat akarja megteremteni az európai független nemzetállamok helyett, így persze meghívás kapott a Bilderberg csoport gyűlésére, így aztán azt is láthatjuk persze, hogy mi is a Bilderberg csoport európai célkitűzése. És a legvégére hagytam Jurij Vitrenkót, az ukrán Naftogáz vezérigazgatóját. Ukrajna legfontosabb óriás cége a Naftogáz, amely a földgáz és kőolaj kitermelésével, szállításával és feldolgozásával foglalkozó ukrán állami vállalat. És nézzük, hogy melyek voltak az idei, tehát a 68. Bilderberg találkozó fő témái, legalábbis azokat a témákat tudjuk most górcső alá venni, amelyet maga is nyilvánosságra hozott a Bilderberg csoport saját honlapján. Első pontjuk a geopolitikai átrendeződésekről szólt. A második a NATO kihívásairól, hát ez nyilván valójában a NATO terjeszkedését jelenti, míg a harmadik pont Kínáról szólt. A negyedik témájuk az indo-csendes óceáni átrendeződés, az ötödik téma Kína és az Amerikai Egyesült Államok közötti technológiai versenyről szólt, a hatodik pont Oroszország, a hetedik a kormány és a gazdaság kontinuitása, ez magyarra fordítva azt jelenti, hogy igyekeznek fenntartani a nép feletti uralmat. A nyolcadik téma a globális pénzügyi rendszer zavarai címet viseli,
Hát ezt is lefordítom, ez arról szólt, hogy hogyan uralják a bitcoint, illetve milyen legyen a digitális pénz, és hát nyilván beszéltek a dollár kiszorulásáról is. A 9. pont a dezinformációkról szólt, a 10. pedig az energiabiztonság és fenntarthatóság címet viseli. Ez valójában az úgynevezett ESG, amely először jól hangzik, hiszen a zöldítés alapvetően jó lenne, de ezzel egyelőre csak még több pénzt tudnak az államokból kipréselni. A 11. témájuk a pandémia utáni egészségügy, ami valójában nem más jelent, mint hogy még több pénzt akarnak vakcinagyártásra, és még több pénzt a gyógyszeriparnak. A 12. témájuk a demokratikus társadalmak széttöredezettsége címet viseli, ez pedig valójában a közösségeket szétzúzó közösségi média algoritmusok erősítéséről szól. 13. témájuk pedig a kereskedelem és a deglobalizáció címet viseli, a 14. téma pedig a legfontosabb és a leginkább aktuális, ez pedig Ukrajna, tehát az ukrajnai háborúról szólt. Ahhoz, hogy megértsük, hogy milyen folyamatok zajlanak jelenleg a világpolitikában, hogy miért érezzük úgy, hogy a háborúk, a járványok, az éhínségek korszaka kezdődött el, fontos ránéznünk ezekre a képekre. Itt először azt látjuk, hogy az elmúlt évtizedben a gazdasági termelés szempontjából az Amerikai Egyesült Államok elveszítette a versenyt a feltörekvő Kínával, és a kapitalizmus felé nyitó kommunista nagyhatalom átvette a vezetést. A GDP alapján ma már Kína áll az első helyen. Ugyanezt történt Európa két gazdasága és lakossága alapján is vezető nagyhatalmával, 2020-ra Németország és Oroszország is helyet cserélt. A népesség robbanást produkáló India gazdasága pedig folyamatosan erősödik. A GDP természetesen nem minden, de a brit székhelyű Közgazdasági és Üzleti Kutatási Központ szerint Kína 2028-ra megelőzi az Egyesült Államokat, és a világ legnagyobb gazdaságává válik 5 évvel korábban, mint azt annak idején gondolták. Eközben a világ első számú atomhatalma, Oroszország és Kína gazdasági kapcsolatai is folyamatosan bővültek. Ezen az ábrán például jól látható, hogy az ukrajnai háború kitörése előtti évben soha nem látott magas szintre jutott a kereskedelem a két keleti nagyhatalom között. Nagyon hasonlót élünk át, mint az első világháború előtti években, hiszen kialakult két pólus, két tömb. A cél, az energiahordozók, a nyersanyag készletek fölötti uralom, tulajdonképpen a világuralom. Hasonló tehát a helyzet, mint az első világháború előtt. Az elmúlt években ugyanúgy zajlott többek között a küzdelem Afrikáért például, mint a gyarmati időkben. És miközben a nyugati hatalmak egyre inkább kiszorulni látszanak a kontinensről, az elmúlt 2 évtized leforgása alatt Kína az afrikai kontinens legnagyobb gazdasági partnerévé vált. A hivatalos adatok szerint az ezredforduló óta a két fél közötti kereskedelem évente átlagosan 20%-kal, a külföldi közvetlen tőke befektetés pedig ennek körülbelül a duplájával növekedik. Az infrastrukturális fejlesztések pénzügyi hátterének megteremtése tekintetében Kína ma már toronymagasan a legerősebb külföldi finanszírozója a kontinensnek. Miközben Kína a pénzét, Oroszország a fegyvereit használta az afrikai befolyása erősítésére. Oroszország Afrika legnagyobb fegyverszállítója lett, de számos afrikai országban a kormányoknak segítséget is nyújtottak orosz katonai zsoldos csapatok a helyi lázadókkal szemben. Ennek köszönhetően most többek között az orosz Wagner zsoldos csoport által ellenőrzött szudáni aranybányákból pótolják Oroszországnak a nyugati szankciók miatt kieső bevételeit. S már a szankcióknál tartunk. A Bilderberg csoportnak van miről értekeznie a szankciók kapcsán, ugyanis egyelőre úgy tűnik, hogy a szankciók jelentős részben visszafelé sültek el. Oroszország ugyanis emiatt még szorosabbra fűzte a kapcsolatait Kínával és Indiával, miközben Európának rengeteg pénzébe fog kerülni az antidemokratikusnak mondott orosz energiahordozókról való leválás, amelyet mellesleg olyan legendásan demokratikus országokból fognak majd pótolni, mint például Kongó, ahol évtizedek óta macsétával és lőfegyverekkel felszerelkezett csapatok tartanak rendszeresen vérfürdőket.
A szankciók negatív hatásai az európai energiapiacra, ráadásul most már élelmiszerválsággal is fenyegetnek, hiszen ahogy a gázárak emelkedtek, a műtrágyák ára is rögtön megemelkedett, tehát az élelmiszerek árai is növekedni kezdtek. Hosszasan sorolhatnám még, hogy milyen óriási, milyen iszonyatos veszélyek fenyegetik a világunkat, Európát, de ez majd egy új videóm témája lesz, és miközben a világ disznófejű nagyurai éppen az életünkről döntenek, a média, akár Magyarországon, akár a nagyvilágon fontosabbnak tartotta azt, hogy a párizsi Disneylandben balúsült el egy lánykérés, mint azt, hogy beszámoljon az életünket, a sorsunkat meghatározó 68. Bilderberg találkozóról.